Ne. Videózni. Már csinálom. Már videózik? Ja. Na. Na! Nem Geti. Akkor! Várj. És hosszan kell. Mert hosszú sem. Hát igen. Na itt a villanypásztor. Hosszan. Anyám, ez vitorlott szarra fogtatott, tesó! Latika, fogalmaz! Nem mered. De, csinálta. Közelebb van. Na, utolsó. Na, elmegyünk. Utána te is egyszer. Utána én is Közelebb. egyszer. Na már! No! Jaj, már rendesen már! Először mert most én voltam. Közelre. Ez nem volt De ez meg! meg volt! Én 3 szempont sem. Ide. Nyálasan csináld. Hülye vagy! Lenyomna a gépet. A kurva! Utána úgy megyünk oda szerkezet. Hülye vagy. De, fosó. Jó. Csinálj. Rendesen. Ki az a barom? Na. Ah! Azt a pó!